Ez jó kis videó lesz. Talán meg YouTube-ra. Mindenhol megy. Mindjárt kinyílik az ajtó. Nem azért van? Nem. Dehogy nem. Wow! Budi égetés felsőfokon, gyerekek. Vicces lesz, amikor ez szétesik. Videó! Két érdekel, nem rám fog esni. Te fotózzal, én meg videózok. Na most azt csinálom. Lehet, hogy szétmelegszik a mobilom, és lehet, hogy ezt itt volna kéne. Ezt lehet, hogy egy kicsit távolabb kéne jönnöm, meg esetleg hasonló dolgok. Hajrá! Nem baj, vicces. Nekem van még idő. Ez az! Na, mindjárt jobban néz ki. Lehet, ez meg Facebookra, ugye tudod? Meg YouTube-ra. Hát, én YouTube-ra dobom a videót, meg FB-re a képeket. Kéne még egy kis benzin valahonnan. Szebben égjen. 1 óra tudok rögzíteni, 1 órát. Hát én is valami. Ja nem, én most 5 percet, mert elég kevés a tárhelyem. 1 óra 3 perc. Mi mennyi tárhelyed van? Ez kikasz közölököd. Az igen, nekem 4 idő. De az is tele van, szóval. Kétekig az biztos, hogy fogom videózni. Az én is hallok. De én már most videózom, szóval 5 percen belül essen szét, de baromi gyorsan. Mindenki elmentek eddig néz? Ja, visszamentek, mi? Sokszor rég lenne. Azt a rohadt, nézd meg! Na, így mindjárt jobban néz ki, de szétesés, azt kell látni. Azt fényképez majd Bence. Nem, azt videózni. Nem, én videózom, azt felrakjuk. Oké. Nekem már 2 percen egy szóval. Te csak így csináld róla a képeket folyamatosan. Ez az már kidőlt az ajtó egyik része. És milyen kieszett volna, figyeld meg. Most kéne bemenni, igaza volt Norbinak, most kéne szarni egyet jó utat. És fingani egyet is így. Lefotózol? Aha, mindjárt, várjál, add a gépre. Várjál. Ezzel kell föl. Oké. Várjál, egyik kezemben a sajátom, másikban a tiéd. Á, jó lett a kép. Gyere csak. Nem érzem. Ilyen FB-s, ilyen live. Úgy kellett valahogy így furcsa, mert kicsit behúzta, hogy ez Az jó, megcsináljuk, Norbi, furcsa. Bent majd lefényképezik. Azt el a fényképezés. Ez az! Valaki belőle nem biztos képesül. Várjál, neki megyünk. Az a baj, hogy... Kamerázunk. Hm? Kit érdekel? Már nézzük, itt már kiégett az egész fűtőt. De azt szerintem az csak a benzin volt. Hoppá. Az! Kicsit nézzünk be. Kicsit nézzünk be. Kukucs! Ez jól néz ki. Ezek mennek ezerre a izére, Facebookra. Megcsinálod, de nézd. Meg kéne menni és szarni. Hajrá! Vesse közben itt veszik fel. Hát nem tudom, elég lassan jössz, hiszen már 4 perc volt. Hangos jobb. De azért nem kéne így fingani, most komolyan mondom. Beteg állok. De ez kurva büdös. Ja, most. Nem gondoltunk el. Nem, az csak... Az biztos. Nem keveset. Bent a bablemes tessél? Na, már 5,5 perc, vagy 4,5 percen tartunk, tök jó. Valóban legközelebb vagy volt. Persze, Bence, te is az ígéretet. Van elzurva, mindjárt szédes. Ó, már megyek is. Faktorol, tényleg. Ez vicces. Még esik le. Baj. Nem olyan nagy baj, hogy csak itt szétégeti a környéket. Majd megakadályozzuk. Ez az. Oldalról fényképezd be, hallod, itt van egy nagy lyuk. Norbi, így oda, és
Ez az! Tessék? Vágjátok hozzá! Úgy! Haha! Ez vicces. Mondják ilyet, hogy Még ma fent lesz. Na még egy kicsit. Jó. komolyan fölrakod. Most fog szétesni. Ez az? Nem. De. De is sokkal viccesebb. Nézzétek, hogy mekkora füst. Ez az! Jó. Már rossz melegen van. Nekem is, épp ezért csinálom. De a mobilom szétolvad. Na, lássuk csak. Iskolában is ilyet kéne csinálni, ahol. Partörőkos. Át. Gyönyörű. Mindjárt! Már nincs sok hátra. Már 6 perccel járok. 6 perces videót nem mindenki rakta. Csak én. Hát nem így nézi meg. Nem mindenki lesz olyan hülye, hogy ezt a félni. Ne Facebook, a YouTube-ra. Tudom, oda akarom. Múltkor. Nem van felhasználva. Nekem is van kézből, de megcsináltam. Nekem is van. És hát Mindenkinek van. És sem van fel videót? Nekem már van. Nekem ez lesz az első. Ja, amit Oliverről csináltam. Aha. Az akkor az szól. Most egy partörőkos lesz, figyelj. De... Hát csak megborult. Jó, itt már nagyon meleg van, halljátok. hát, ja. Osztról. Na most jön. Ez érdekesebb volt. Szétesett, ez az. Jó. Folyil. Nem tudok közelíteni, basszom. Nekem is. Szegény mobilomat sajnálom. Na, ennyi szépen még van szerintem. Nem, még amikor teljesen szétesik, azt meg fényképező. Poroszlom volt, hogy nyáron. Ilyen, Azt nem most az pillanatra. nyáron. Ilyen halfisztölőben raktunk halat, meg minden. És a legforróbb napon. Kihullott az egész. Az durva. Jó. Vale. Hát ez csodálatosan ég, várjatok. Kicsit a hátulja. Nem áll tényleg? Hát, meg fog semmisülni. Megképzett. Hoppá. Ha most dől el. Most dől, figyelj, dől. Látom azt veszem ember. És? Behoz a pontra, jó. Ez az! Nézd. Woo! Hát ez csodálatosan szétégettünk, végzték. Köszönjük szépen.